Vezetsz? Anya, mama. I'm not told. Mama. Anya, mama. Nyomnak a villogó. Na, vezettél most már? Anya már hazament. Azt ne bántsd a tükröt, jó? Azt nem. Tükör. Jaj, ne húzd annyira, mert letörik. Nem, mert letörött, fiam. Na, most már vezettél. És már mehetünk vacsorázni. Megyünk anyához? Nem. Akkor vezetünk? Most már vezettél. Most menjünk anyához. Csinált vacsorát. Nem. Menjünk anyához vacsorázni. Motorral? Gyalog hazamegyünk anyához, jó? Nem. Autó, igen. Másik autó. Hol voltál ma, Marti? Mit csináltál? Ott megy egy autó. Ott már. Na, csicsulj vissza a helyedre. Úgy. Vezetünk ketten. Vezetünk. Elindul. Nem tudunk elindulni. Most már autó alszik. Megy aludni. Marci meg megy vacsorázni. Autó. Csücs vissza a helyedre. Marcika. Na jó, most már csücsülj vissza, jó? Dudáltál, igen. Na, itt a szomszéd bácsi. Megyünk most már haza, jó? Hello. Szomszéd bácsi a Pavla autóba. De most nem, Pavla mennek autóba. Igen? Ügyes vagy. Ügyes vagy, és milyen a kezed? Hol játszottál? Vagy a kormány volt ilyen? Jaj, te. Esetleg a kormánynál. Kinyissam az enyémet is? Beülni oda? Oda? Beülni? Mennek autóba. Igen. Nagy autóba beülni? Hát ez kis autó ehhez képest. Ehhez képest az kicsi autó. Megütötted itt az homlokodat? Elesett? Szerintem csak koszos. Ja? Megütötted itt? Lehet. Kicsit olyan püffet. Na gyere, Marci, menjünk haza. Nagy autóba, oda vasár. Szomszéd bácsi, nagy autóba.
Na gyere, menjünk haza, Marci, jó? Igen. Beszállt, igen. Húzzuk fel az ablakot, jó? És akkor hazamegyünk. Ezt is húzzuk, jó? Itt nyomd meg. Nyomd meg itt a gomba. Ezt itt, Marci. Itt nyomd meg az ablakon. Ott. Itt a gombot nyomd meg. Nyomd meg a gombot ott, jó? És akkor fölmegy az ablak. Fölfele. Másikat fölfele nyomja. Úgy, ott nyomja. Úgy. Ne. Ezzel húzzuk fel az ablakot, jó? Elment a szomszéd bácsi. Fölfele. Fölfele, Marci. Ha-ho. Na jó.